Sziasztok, köszöntelek benneteket ebben az újabb videóban. Egy unboxinggal jöttem, mégpedig len Avon unboxinggal. Van 2 darab dobozom is, van egy ilyen kicsi, meg van egy nagy, de azt most nem emelem föl, mert balzi nehéz. Úgyhogy, és az októberi kampányból és a kuponfüzetből történő vásárlásokat fogom nektek megmutatni. A szeptember-október első rendelése, ha van kedvetek, tartsatok velem! Mielőtt belekezdenék a termékek sorolásába, el szeretném mondani, hogy most az ajkamon egy Marc Rouge van, mégpedig a Be Loud elnevezésű, és ez egy ilyen nagyon pinky rúzs, de egyébként rettentően szeretem, nagyon-nagyon tetszik nekem, úgyhogy most így a videó kedvéért gondoltam, hogy ezzel rúzsozom ki magam. A múltkor is kérdeztétek, hogy milyen rúzs van rajtam, de sajnos bár nem emlékeztem rá, ezért mondom, hogy most ezt megmondom, tehát ez egy Marc Rouge és Be Loud az ő neve. Na, akkor ki is bontottam az egyik dobozt már, a nagyobbikat. Ez volt a legnehezebb, mert ez tele van katalógussal. Én általában 28 darab katalógussal dolgozom, de most után kell rendelnem az októberit, mert még csak 10-e van, nem 11, de már elfogyott a katalógusom. Úgyhogy először kiszedegetem belőle, itt lesz már majd a novemberi szép kis karácsonyi katalógusunk. Úgyhogy lesz kis karácsonyi kis füzetecske, kis külön. Régebben ezt úgy hívták, hogy butik. Ó, de szép dolgok vannak benne! Gyerekek! De erről még most nem beszélek, mert ez még titok. Na jó, akkor ezeket a katalógusokat egy arrébb teszem, hogy ne legyen itt nekem kéz alatt, úgymond. Na és akkor mutatom, hogy mik vannak itt. Ebben van a számla is. Menjek a számlán? De lehet, hogy ez a másik dobozban van, ami még kell. Na, mindegy, megyek inkább ezen sorba. Kuponos ajánlat, ebből nem 4 volt. De itt a negyedik. Még egy katalógus. Na szóval, ez kuponos ajánlat. Arcmaszk, saját részre vásároltam. Mindjárt mutatom nektek. A kuponfüzetben itt van fönt, és 40% árengedmény van rá. Tök jó áron hozzájutottam. Az egyik nem. És egy 3 grapefruitos van. Igen, én úgy rendeltem. Aha, igen. De 3-at akkor a másikból is. És akkor az, meg a másik dobozban van. Na mindegy. Szóval ebből is 3-at rendeltem. Meg ebből is 3-at rendeltem. A kuponos ára hát 1600 forint a 3, akkor 540 forint körül van. Egy. Azt hiszem, talán ide a kuponra nekem ki is van írva. Igen, 539 forint. 539 forint, és akkor ebből is 3-at rendeltem a grapefruitosból. Meg ez a hialuronos, kaktuszos cuccból is 3-at, csak ez biztos a másik dobozban van az másik. Többi még, úgyhogy itt ez volt itt az első, amit megmutattam. Rendelésre jött ez a 2 testápoló, ez mind a 2 ilyen kókuszos, 500 forintos volt darabja. Az októberi katalógus 238. oldalán található. Na, 238, itt vannak a testápolók, 499 forint és 400 milli. Jó nagy. Úgyhogy igen, akkor még szintén megrendelésre még 2 testápoló, ami ez az Avon keres, ez a kollagén komplexes feszesítős testápoló. Ez 800 forint volt a darabja, és ez a 216. oldalon van.
Na, egyet túllapoztam. Ez a testápoló, 800 forint. Kollagén és elasztin van benne. Akkor saját részre Avon Man Care tusfürdő, már úgy sajátra, hogy itthonra, de hát nem magamnak. Fú, nagyon jó illata van. Nagyon szeretem ezeket a férfi tusfürdőket, mert mindig olyan jó illata van. És mindjárt megmondom, ez is a kuponon van. Jaj, mennyi motó van itt előttem. És ezt még mindig összecsukom, ezt a kupont. 594 forint kuponnal, mert 15% van rá. Itt van. Jó. Jaj, gyerekek, már nem férek. Akkor rendeltem magamnak, már is fogok inni, egy ilyen Live szörpikét. Várjatok csak. Engedek vizet, és iszok is egy adagot. Hát én ezt nagyon-nagyon szeretem, és már nem volt most nekem. Elfogyott. Fogok egy ilyen üvegpoharat. Körülbelül ez van 3 decis ez a pohár. És akkor itt van ez a Live ital koncentrátum. Jó, gyerekek. 4-et is rendeltem, mert most elfogyott, és most a kuponra marha jó áron hozzá lehet jutni. Úgyhogy egy löttyintés az egész. Nem picikét öntöttem belőle csak. Kicsit elkeverem. Ez most vérré vált bennem. Már nagyon szomjas is voltam. Oké. Ebből vettem 4-et. Aloe vera, gyömbér és zöldte a koncentrátum. És mindjárt mondom, itt van a kuponon. 40% árengedmény 40. És úgy kerül 3540-ben. Nekem ez egy hónapig elég. Én egy nap egy pohárral iszom belőle, és nekem ez isteni finom. Ez az én szörpöm, és ezt nyugodt szívvel ihatom, mert ennek jó az összetétele. Úgyhogy, ez egy kis plusz papír. Akkor ez a nagy doboz, ez már ki is ürült. Igen, és akkor most jön a kisebb, azt is mindjárt feltépem. Na. Gyerekek, hogy nem bírom ezt a dobozt, hogy ezt kitalálta, azzal bontogattatnám egész nap 0-24-be a dobozokat, aki ezt kitalálta. És itt van benne, ebben vannak a szóróanyagok, itt van az új csatlakozz az Avonhoz szóróanyagunk, és akkor itt meg is ragadom a szót, és elmondanám neked, hogyha csatlakoztok hozzám az Avonhoz, akkor micsoda fantasztikus dologban lehet részletek. Itt vannak a termékek. Első hónapban 99 forintért sminkszett, a másodikban parfüm, a harmadikban pedig önnyúszett 99 forintért lehet a tietek. A 6. hónapotokban Nutribullet 99ért és lakberendezési utalvány 20 000 forintos, szintén 99 forintért. Vásárolhattok olyan táskaszetteket, vagy férfi táskával és villanyborotvával és egy csomó férfi cuccal, vagy női háti táskával, ilyen barnával, és egy csomó cuccal, 8000 forintért, ami egyébként 35 000 forint összértéket képvisel, és csupán a hátizsákkal együtt, ami szerintem nagyon-nagyon jól néz ki, ez a barna hátizsák, csak 8000 forint. Úgyhogy
gyertek, csatlakozzatok hozzám, gyertek a csapatomba, legyetek nálam tanácsadónők, használjátok ki a lehetőségeket, és én mindenben támogatlak benneteket, amit csak tudok, mindent tudásomat átadom, és minden kedvezményhez hozzásegítelek benneteket, persze, ha ti is akarjátok, úgyhogy gyertek, a linkben ott lesz, nem a linkben, a leírásban ott lesz a link. Na, úgyhogy ebből kaptam szóróanyagot, illetve van pontgyűjtő programunk is, olyan szép, nagyon szép ez a csaj, nézzétek már milyen szép csaj. Nagyon szép pontgyűjtő programunk, itt vannak ezek a kis mini katalógusok, amiből már egyet az előbb elkaptam. Itt vannak ezek a kis minik. Hát, új, adventi kalendárium is lesz. Na, ezt az egyet megmutatom. Na jó, ez csak egy ilyen kis mézes madzag volt. Jött a Fókusz magazinunk is, itt van benne. Hú, lesz mit olvasgatni. Még több katalógus. És itt van a maradék 2 maszk, amit az előbb ugye nem találtam. Igen, és akkor már csak egy pár darab termék van. Na! Szerintem ez a doboz is egyébként egy nagyon esztétikus és nagyon kifinomult és nagyon-nagyon szép. És mi van benne? Tavaly szerettem volna nagyon megvenni, és olyan szinten elkapkodták, hogy már nem volt kapható. Pillanatok alatt. Úgyhogy most viszont újra van, és azt mondtam, hogy én nem várom meg, amíg megint elkapkodják. Na, mit szóltok? Csoda szép? Mert nekem nagyon tetszik. Ez egy aromadifúzor. Itt van neki a bekapcsolója. Ó, még ilyen dupla kis bigyója van, nézzétek? Ilyen dupla. Miért dupla? Nem tudom. Ja, ezt nem lehet ráfogatni, ezt csak így rátenni. Aha, jó, értem. Na, úgyhogy egy ilyen, és akkor ez, na várjatok. Jaj, anya, hát hova írtad? Nem írtam fel. Akkor meg kell keresnem. Na gyerekek, akkor hajrá! Hajrá, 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 hajrá! Itt van. Itt van. Az októberi katalógus 179. oldalán találjátok, és ilyen színjátszós, látjátok? Tehát nem csak az, hogy füst, vagy mi nem füstöl, mi ez? Párásít, vagy hogy mondják ezt, tehát nyomja kifele az illatot, hanem még színváltós lámpája is van. Úgyhogy nagyon örülök neki. És van hozzá egy jó, de jó hosszú, hála jó Istennek, mert volt már nekem ilyenem, de olyan kicsi rövid volt. Szóval van hozzá egy ilyen hosszú kis kábel, amivel hova lehet? Aha, oda lehet betugni. Oda alulra. Igen. És akkor ide bele kell tölteni a folyadékot, meg az illóolajat, és akkor lehet párologtatni. De jó. Szobadísze. Szobadísze. Van hozzá egy könyv. Nézzétek már mekkora hosszú, vastag kis használatosítás. Jó. Igen, akkor, ja, ezt kihagytam, nem baj. Akkor mondom tovább, Power Stay tus, ez is a szórólapon van, a kuponfüzeten. 25% árengedménnyel, 1005. Én vettem a múltkor, és én azóta ezt használom. Ezt a Power Stay tust, ez ilyen hegyesbe megy. Látjátok? Ez ilyen hegyes, és ever, legjobb. A legjobb idáig, amit használtam, mert olyan gyönyörű fekete színe van, annyira jó
fest, vagy rajzol, vagy mit akarok mondani. És már megint nem vettem le a hangot a telefonomról. És annyira tartós, és nem kenődik szét, úgyhogy imádom, úgyhogy én ezt fogom ezentúl használni. Jó. Vettem ilyen körömerősítőt, ez 600 forint kuponnal, ez a 7 az 1-ben, ezt nagyon sokan szeretik. Igen, akkor még mondom, ami még jött, arcradír, ezt szoktam használni, ebből vettem utánpótlást, ez is szintén a kuponon van, 25% kedvezménnyel, 936 forint. Akkor 2 rúzs van itt, még nincs elég. Azt mondja, hogy van egy matt rúzs, még mellé a Red Supreme. Ez is a szórólapon van, ha minden igaz. Nem, várjátok. Jaj, nem, hanem ez a fókuszban volt nekünk kimondottan, nekünk ajánlat. A fókuszban szokott lenni ilyen leárazások, és akkor ott vettem 2. Ez a Red Supreme, ez a matt rúzs, a nem Mark, True. Mindjárt kibontom, hát most pont fel van kenve, ugye a másik, de megmutatom nektek, ilyen még az üvege, tehát a tubusa, vagy mi ez már, doboza is ilyen matt. Wow! És ilyenre gondoltam, nagyon sötét piros. Nézzétek? De így szerintem az őszre ez tökéletes. Oh. Nem adja vissza. Nem adja vissza. Nem adja vissza. Talán így. Aha, talán így jobban látom a kamerán keresztül, hogy mit ad ki. De szép. Ó, meg milyen jó illata van. Úgyhogy ez volt 750 forint. Meg van itt egy ilyen Show Glow, ebből pedig Golden Glam névre hallgatót rendeltem. Ez sem adja vissza a kamera. Ez itt nálam teljesen ilyen arany és bordó keveréke, vagy barna keveréke. Ez egy ilyen szájfény, amit rettentő mód szeretek, van egy lila változata, és én azt nagyon szeretem. Ez pedig, ó, de szép. És ilyen aranylóan barnát, ez a tipikus ilyen őszies, egy icipicit rózsaszínbe hajló. Na hát, hogy mutassam nektek? Ez sem adja vissza a kamera, fenelje meg. Nem látjátok. Ez a, tudjátok, amikor ilyen hologramos, vagy milyennek mondják ezeket a színeket. Ez volt 1001. Erre megpróbálom rákenni? Na várjatok. Adott neki egy szép fényt. Arra használom egyébként a lilásat is, hogy van egy matrúzsom, és arra szoktam rákenni, és ha ütős, nagyon-nagyon jó. Úgyhogy ezzel is az a célom, hogy így egy rúzsnak a tetejére rákenem, de magában is tökéletes amúgy. Úgyhogy most így rákentem erre. Nagyon szép. Jó. Igen, akkor itt már nincs, mert nézem közben, hogy miket írtam fel magamnak. És még a sminkgolyót rendeltem, ezt a sminkgyöngyöt, ezt a, mondjátok mi ez? Pirosító gyöngyöket.
Én minden nap ezt használom. Ezt a színt választottam. Hoppá! Katalógusban rózsaszínebbnek tűnt. Még ez annyira nem csillogós már. Ez inkább ilyen mattosabb. Ami most van, nekem az nagyon, hát nem nagyon, de az ilyen fényes. Az egy ilyen csillogós, egy kicsit, ahhoz nem kell highlightert használni. Ehhez viszont szerintem lehet, hogy még kell lesz, mert ez egyáltalán, hát, talán minimálisan, ha van fénye, de inkább azt mondom, hogy nem a másikhoz képest. És még van valami, az pedig nem más, mint egy törölköző, ami tökre megy a számhoz, és hoppá, ezt pontokra vettem, tehát ezt nem katalógus termék, hanem ez tanácsadónőknek való. Jó, de jó! Ez egy ilyen törölköző, és oda van bele hímezve, hogy Avon. És ez a szín, ez az én színem, ez a rózsaszín, ez nagyon szép. Jaj, nem is hímezve van, várjatok! Csak festve. Tehát ez nem hímezve van, festve. Úgyhogy ilyen, és ez a 90x50-es, vagy hogy mekkora méret ez pontosan? Hát erre biztos nem lesz ráírva. Igen, szerintem ez a 90x, hát ha nem is 50, de 40. Úgyhogy ugye ez megy a mosásba, és utána pedig fogjuk használni. Úgyhogy ezt pontokra vásároltam, nem most volt egy ösztönző, és akkor akik abban részt vettek és megcsinálták, mint én például, azok kapnak külön speciális olyan termékeket, amiket csak mi kapunk meg, akik részt vettek ezen a ösztönzőn és sikeresen teljesítették, csak mi. Nekünk vannak külön termékek, amiket mi vásárolhatunk meg a pontgyűjtőben, és akkor ez is például ott volt. Úgyhogy ott vettem. Na, ennyi lett volna az októberi kampányunk első rendelése, kuponfüzet, egyebek. Úgyhogy, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, ha bármi kérdésetek van, akkor Facebookon megtaláltok, vagy Instagramon, Füge és Citrom néven mind a két helyen, illetve várlak titeket a csapatomba, tanácsadónőnek vagy koordinátornak. Puszi nektek, sziasztok!